Tisztelettel köszöntöm Önöket, külön köszöntöm a tisztelt projektpartnerséget, az előadókat, valamint minden kedves vendéget, és külön szeretném köszönteni a Szerb Nemzeti Hatóság képviselőit is. Annyiban pontosítanék, hogy engedjék meg, hogy én csak egy kisebb köszöntőbeszédet tartsak, nem egy hosszabb előadást, de azért pár fontos szót mindenképpen szeretnék említeni. Ahogyan az már Önök számára is ismert, az Interreg programok koordinációját, tehát az Interreg IPA Magyarország-Szerbia határon átnyúló együttműködési program irányító hatóságát idén májusban a miniszterelnökségtől a Külgazdasági és Külügyminisztérium vette át felelősségi körébe. Így azért engedjék meg, hogy immáron már a Külgazdasági és Külügyminisztérium nevében köszöntsem Önöket. Megtisztelő számomra, hogy a program irányító hatósága képviseletében részt vehetek a mai konferencián, melynek keretében együtt ünnepelhetjük a közösen elért eredményeket, valamint az Európai Együttműködés napját is, mely kezdeményezés minden évben emlékeztet bennünket arra, hogy milyen virágzó és sikeres ez a mi közös együttműködésünk. Ezúton szeretném megköszönni az Active Girls projekt partnerségének a mai esemény megszervezését. A projekt célja helyi iskolák és sportegyesületek intézményi kapacitásának fejlesztése, annak érdekében, hogy növekedhessen a leányok részvétele számos sporttevékenységben. A projekt fő célja azonban a határmenti régióban élők életfeltételeinek és jólétének biztosítása, amely cél lehetővé tette, hogy a projekt egyike lehessen azon 72 projektnek, amelyek a program keretében európai uniós forrásokból támogatásra kerülhetnek. Örömmel jelenthetjük ki azonban, hogy ez a szám nem végleges. A program következő harmadik felhívását 2019-ben szeretnénk meghirdetni, így további pályázók támogatására nyílik majd lehetőség. A program keretében rendelkezésre álló források olyan magyar és szerb szervezetek számára elérhetők, akik együtt valósítják meg közös céljaikat, közös projektjeiket, de fontos megegyeznünk, hogy ezen források végső kedvezményezettjei végül mégiscsak a határtérségben élők, akik jó szomszédokként együtt építik közös jövőjüket. Én köszönöm szépen a figyelmet, és további eredményes együttműködést kívánok!